Sziasztok! A mai videónk főszereplője a síkosító, no meg a 32-es KPE cső és a földkábel, emellett pedig ez a jó kis szerelvénydoboz, és ez az elektromos autótöltő, ugyanis már egy korábbi videóban beszéltem róla, hogy hát remélhetőleg nem is olyan nagyon távoli jövőben az a tervünk, hogy a feleségem Fiat Seicento-ját, amivel a munkába járást, a városba járást intézi, lecseréljük egy elektromos autóra, és ehhez én már elkezdek előre dolgozni, ugyanis ki akarom alakítani a falra szerelt töltőhelyet a garázsban, ahol majd az elektromos autó állni fog, és hát ehhez elég sok mindent meg kell csinálnom, ugyanis szeretnénk azt, hogy hát a napelemes rendszer áramáról lehessen tölteni az elektromos autót, ha már egyszer van, ráadásul most már a második napelemrendszer kiépítésénél tartok, tehát néhány hónapon belül 20 kW-nyi napelemtábla fog dolgozni nálunk, az már azért bőven biztosít az esetek többségében elég áramot ahhoz, hogy az elektromos autónak is jusson, de hát először is át kell oda vinni az áramot. Ez nálunk nem olyan nagyon egyszerű, ugyanis a garázs és a műhelyem az meglehetősen messze van a háztól, ahol az inverterek találhatóak, ez körülbelül egy 45 méteres távolság. Az igaz, hogy ez így két legyet egy csapásra lesz, hiszen így nem csak az elektromos autó töltéshez lesz majd ott napelemes áram, hanem végre a műhelyemet is tudom majd napelemes áramról működtetni. Eddig azt az utcai hálózatról tudtam az ottani gépeket használni, végre így most már ez is megoldott lesz. De hát ahhoz el kell juttatni oda az áramot, úgyhogy ebben a videóban egyrészt az jön, hogy megmutatom nektek, hogy a síkosító segítségével hogyan fog ebbe az 50 méter hosszú KPE csőbe ez a 3x6 négyzetmilliméteres földkábel bekerülni. Megmutatom azt is, hogy hogyan fogom ezt a földbe lásva elvinni 45 méter távolságra a garázsig. Megmutatom azt is, hogy ott hogyan alakítom ki azt az áramvételi helyet, ahonnan majd a töltő kapni fogja az áramot, meg a videó végén ezt a Vevortól érkezett töltőt is megmutatom egy kicsit közelebbről. Ez jön ma, tartsatok velem! Először is el kell juttatnunk a háztól, az inverterektől az áramot a garázsig. Hát ehhez földkábelt kell használni, azért, mert a földkábeleknek olyan a külső burkolata, hogy a talaj nedvességének, a talajban lévő különböző savaknak és egyebeknek, meg az UV-sugárzásnak, meg mindennek ellenáll. Én 3x6 négyzetmilliméteres tömör rézvezetőjű földkábelt vettem. Rövidebb távon az inverter maximum 6 kW-os teljesítményéhez lehetséges, hogy egy 3x4 négyzetmilliméteres kábel is elég lenne, de ilyen távon, közel 50 méteren, ahhoz, hogy ne legyen jelentős a feszültségesés, nem szabad spórolni a kábel vezetőkeresztmetszeten, úgyhogy ezért választottam én a 3x6-ost, ennek olyan 1400 forint méterre, hát nem olcsó, csak ez az 50 méter kábel volt 70 000 forint, de ezen nem érdemes spórolni, és hát igazából még erre a 32 milli belső átmérőjű és belül hosszában bordázott felületű KPE csőre is költöttem egy kb. 18 000 forintot. Ez egyébként megspórolható lenne, hogyha leásod megfelelő mélyre a földkábelt, ami 70-80 centi a javaslatok alapján, de egyszerűen én nem vagyok hajlandó egy 45 méter hosszan
egy 70-80 centi mély árkot ásni az udvarba, egyrészt mert most a pince gödör 25 köbméterének a kiásásával egy kicsit elfáradtam, másrészt meg ez annyi idő lenne, amennyi mostanában egyáltalán nincs. Ezért én úgy döntöttem, hogy én nem fogom ilyen mélyre rakni a kábelt, hanem csak egy ásónyomnyi 20-25 centi mélységben fogom elvezetni, és akkor, hogy ebben a mélységben az esetleges későbbi ásás vagy bármilyen mozgásoktól mechanikailag jobban védve legyen a kábel, ezért egy ilyen védőcsőbe fogom elvinni, így valamivel többe kerül, de sokkal-sokkal kevesebb munkába fog kerülni nekem, és ahhoz, hogy ezt először leáshassam a földbe, bele kell tenni a kábelt a csőbe, és hát ehhez ugye ez a cső, meg a kábel is tekercsbe érkezett, hogy könnyebb legyen a dolgom, és ne egy kanyargó feltekert tekercsbe kelljen megpróbálni beletolni a kábelt. Néhány napja kitekertem, és itt az udvarban most mögöttem egészen odáig fent a kerítésig fut, és néhány téglával lesúlyozva kiegyenesedett. Látod, most már ez a cső is egész egyenessé vált itt a napon, meg a kábel is kiegyenesedett, és így fogom tudni az egyiket beledugni a másikba, és pontosan az ilyen célra létezik az ilyen kábel síkosító anyag, ami pontosan arra szolgál, hogy az ilyen védőcsőbe a kábeleket be lehessen húzni. Ez egy ilyen trutyi, majd mutatni fogom, egy ilyen zselészerű cucc, amivel, hogyha az ember bekeni a kábelt, akkor a csőnek a belsejében könnyebben fog csúszni. Még fateromtól van egy ilyen tekercs, ilyen nagyon merev, nagyon kemény, ilyen kötöző drótnak nem alkalmas drót, eddig nem is tudtam, hogy mire fogom tudni használni, de szerintem erre jó lesz, pont azért, mert ilyen baromi merev. Én ezen az oldalon elkezdem majd a síkosítóval megkenve a kábelt nyomni befelé, és akkor a túloldalon a Gabi meg majd a dróttal húzza, és akkor így két oldalról küzdetve talán, jaj, ne, elkezdett szétugrani a tekercs. Így talán a két oldalról megküldve meg tudjuk majd oldani, hogy át is menjen. Próbáltam a csövet is most itt a lehető legegyenesebbre kihúzni, mert egyszerűen azzal is lehet csökkenteni a súrlódást, hogyha nem kell kanyarban tolni, akkor a kanyarba ugye az oldalfarra is fel tudna tapadni, ott is súrlódna a kábel, így egyenesen meg a lehető legkisebb súrlódást lehet majd elérni. Na és most a kábelnek az egyik végét, itt egy nem tudom, egy 5 centi hosszal lecsupaszítom, hogy a rézvezetők kijöjjenek, és annál fogva hozzá tudjam kötni az átdugott drótnak a végéhez, de ennek kapcsán megmutatom, hogy milyen is az, amikor egy feleség odafigyel a férjének az igényeire, illetve hát a konyhai eszközöknek az épségére, ugyanis nézd meg, ezt a kést kaptam nemrég születésnapomra a Gabitól. Ez egy Fiskars, kifejezetten épületgépészeti munkákhoz dizájnolt kés, olyan, hogy itt a tokjában van egy ilyen kis élező is, amikor bedugod, akkor egyből mindig az élet fel is újítja. Megnézd meg, egy ilyen brutál vastagságú, nem is tudom, közel 3 mm penge vastagságú, itt van rajta egy ilyen kis reszelős rész is, egy jó kis kés, és ez kifejezetten az ilyen munkákra való, hogy ilyen vastag kábelcsupaszítás, gégecsövek vágása, KPL csővágás, meg ilyesmi. És azért kaptam a Gabitól, mert már elege volt, hogy folyton a kis konyhai késekkel csinálom ezeket a munkákat is. Úgyhogy ezzel most szépen leszedem itt a kábel külső burkolatát, na és így valahogy majd ezeket így ráhurkolom a drótnak a végére. Na ide a drótnak a lenti végére készítettem egy ilyen hurkot, és egy ilyen hagyományos KPL vízcső 25 millis darabból pedig egy ilyen fogantyút, hogy így majd ezt fogva a Gabi jól tudja húzni a drótot, és megmutatom, nézd meg, ez a cső, látod, ez látszik is, hogy ez a hagyományos KPL vízcsőhöz képest nem olyan. Egyrészt az is látszik itt, hogy valamivel vékonyabb a fala, de ez ebben az esetben nem lesz probléma, mert
nyomás nem lesz benne, víznyomás. Ez kifejezetten ilyen kábelfektetéshez való KPE-cső, az anyaga ugyanaz, de az átmérője is nagyobb. Ez 32 millis, amit ehhez a kábelfektetéshez vettem, és tudom, a kamera mennyire tudja visszaadni, itt a belseje egy kicsit ilyen hosszirányú bordázott, ellentétben a sima vízcsővel, aminek a belseje teljesen sima. Ez azért jó, ez a hosszirányú bordázás, mert így kisebb felületen fekszik fel a belsejében a kábel, és így valószínűleg könnyebben fog csúszni benne, könnyebb lesz beletolni, és azért ilyen nagyobb átmérőjűt vettem, mert az a kábel, mindjárt itt mutatom is, itt van a vége, ez a kábel, közben itt lecsupaszítottam teljesen, ennek a külső átmérője 16 mm, és ez a 25-ös sima KPE vízcsőbe hát jó eséllyel nagyon nehezen lehetne betolható, ebbe a nagyobb átmérőjűbe valószínűleg könnyebben bele lehet majd erőltetni, de hát ezt mindjárt kiderül. Visszahajtottam a részszálakat, és azt belakasztottam ide a drótnak a végére csinált hurokba, és ilyen székszalaggal így körbe tekertem, elvileg ez így jó lesz, remélem, és akkor így megy be a cső végébe, közben meg majd folyamatosan nyomom rá a trutymót, és ott lent pedig a Gabi húzni fogja, ott lent is van egy kapu, ami kimegy oda a kaszálóra, és ott ő ki fog menni, és ott a mezőn fogja húzni kifelé, hiszen hát a végén ugye már 100 méter távolságban leszünk majd egymástól. Most már itt nyomok rá a trutymót. Mehet. Jó, te tudsz. Nagyon jó, mert most tudja a Gabi még egyedül húzni, nekem nem is kell tolni. Ez eddig túl könnyű. Folyamatosan nyomom bele ezt a trutyit ide alá, és simán megy. Ez nagyon szuper. Azt hittem, hogy nekem innen erről az oldalról így lögdösnöm kell befelé a kezemmel. Már látom a végét. Figyelj, ez sokkal... Jó, állj! Emberek, kész. Ez egyszerűen sokkal könnyebb volt, mint ahogy reméltem. Ennyi. Ráadásul vettem 1 litert ebből a cuccból, és az egyiknek fele fogyott csak el. Na mindegy, ez a jobbik eset, mint hogy nem lett volna elég. Szuper, és itt pedig itt is kijött a vége. Na, milyen volt? Semmi extra, könnyű volt húzni. Most a következő feladata az, itt fog a fal sarkánál kijönni a ház mellett, és akkor itt le a domboldalon, és akkor itt arra pedig tovább, ahol nagyjából, ahol most fekszik a földön, körülbelül arra fog menni, tehát nagyjából ezt a nyomvonalat kell onnan a háztól idáig le, és aztán pedig arra végig föl a kerítésig kell kiásnom, 1 ásó nyommélységbe. Hát ez a következő feladat, és akkor utána belefektetjük a csövet. Az ásáshoz rendeltem egy csőfektetéshez ideális keskeny ásót. Amíg vártam, hogy megérkezzen, volt időm átfúrni a ház falát a földkábel számára. 2,25 mm-es furatot készítettem, mert a második napelemrendszer kábelei is itt jönnek majd be, amikor végre kész lesz az is. A Drill Pro akus fúrókalapácsot használtam, van róla külön videóm, ha érdekel, ami ezzel a nagy fúrószárral is simán boldogult. Ezután 40x40-es kábelcsatornában levágtam a megfelelő darabokat, és kifúrtam őket egy 32 mm-es erdészfúróval a kábeleknek megfelelő helyen.
A fúrás utáni sorjázást egy késsel oldottam meg. Na és itt van a bejárati ajtó, és a bejárati ajtó mellett, hát ugye itt a bejárat mellett van belül a spájz, ez itt a spájznak a fala kívülről, és itt van ugye a két furat, amit készítettem, és itt vannak, már felraktam ezek a kábelcsatornák, amiről beszéltem. Itt van ez, amit az előbb ugye kifúrtam, meg ott van egy hosszabb darab, ami megy fölfelé, és akkor ott a tető alatt fognak majd bejönni a napelemkábelek, meg itt megy kifelé a földkábel felé ez a 3x6-os fehér vezeték, és akkor ott lesz majd valahol a tető alatt toldva, onnan kezdődik majd a földkábel, megy le a földbe, és hát ezeket a kábelcsatornákat, mivel itt ez a szürke rész, meg a fehér rész is hőszigetelés, ugyan néhány csavarral is belerögzítettem a hőszigetelésbe, de az nem biztos, hogy elég erősen tartaná, úgyhogy egy ilyen ragasztóval is megtámogattam. Először megcsiszoltam csiszolópapírral, egy nagy szemcséjű csiszolópapírral a hátulját ezeknek a kábelcsatornáknak, hogy jobban tapadjon hozzá a ragasztó, és akkor egy ilyen univerzális kartusos ragasztót nyomtam rá, és akkor így most tök fixen itt állnak, és akkor majd persze a tetejét majd utána rakom rá, amikor benne lesznek a kábelek. Kihúztam egy zsineget és felfújtam a rózsaszín sprével a nyomvonalat. Most jön az ásás, és amint mondtam, beszereztem hozzá egy külön ásót, de most, hogy elkezdtem volna ásni, észrevettem, hogy nem tudom, én olyan, mintha átok kísérteni ezt a napelem projektet, hát nem tudom, emlékeztek-e egy korábbi részben, amikor megjöttek a napelemtáblák, az egyik törött volt, most meg nézd meg ezt az ásót, egyébként egy ilyen Fiskars, nagyon jó minőségű cucc, nekem ilyenből van egy rendes ásólapátom, már vagy 15 éve, azzal ástam ki a pincegödröt is, mindent kibír, nagyon jó cucc, és vettem egy ilyen keskeny fejűt, ez direkt ilyen árok ásáshoz való, például az ilyen csőfektetéshez, de nézd meg itt a hegesztés, ahol a lap és a nyél találkozik, itt 1/3 hosszon, itt látod? Itt csak a lapon fut a hegesztés, és a nyelet nem fogja hozzá, ez gyártási hibás. Én nem értem, hogy aki ezt hegesztettek valahol, ki tudja hol, Malajziában, az ezt hogy nem vette észre, vagy hogy gondolta, hogy ez így oké, meg a gyártó sorról ez hogy tudott kijönni, nincs minőség ellenőrzés, vagy micsoda. Minden esetre most írtam a kereskedésnek, hogy hogyan tudnák gyorsan intézni a cserét, ugyanis tegnap volt egy eső, és ezért most egy kicsit puhább a talaj, hát előtte már hónapokig nem volt kánikula, van, most 2026. augusztus eleje van, és most egy picit puhább lett a talaj, pont jól lehetett volna ásni, de most ezzel a hibás ásóval nem kezdem el, mert akkor meg lehet, hogy utána meg már nem akarják majd kicserélni, úgyhogy most írtam nekik, várom, hogy mit válaszolnak. Úgyhogy ma nem tudom csinálni a munkát, de azt azért elmondom nektek, hogy a tanácsom az, amikor ilyen baromi melegbe kell dolgozni, meg napsütésbe. Én nem azt tanácsolom, mint amit nagyon sok építkezésen látok, hogy a melósok ilyen csokibarnára sülve félmeztelenül dolgoznak, mert az nem egészséges, egyszerűen az erős UV-sugárzás hosszú távon bőrrákot okozhat, hanem akkor vagy vegyél egy világos színű vékony inget, vagy vannak az ilyen, például ez egy szörfös felső, nem nagyon drága, az UV-sugárzás ellen megvéd, hogyha bevizezed fél óránként, akkor meg még hűt is, és nem fogsz szénni égni a napon. Na mindegy, most várom, hogy mi lesz a visszajelzés, aztán utána fogom tudni csak kiásni az árkot.
Na és itt van végre, ugye bejött a cső vége, illetve a kábel vége, ott meg van a másik a házból kijövő kábel vége, most ezt a két kábel véget kell egyesítenünk. Ilyen hüvelyeket vettem, ezek kifejezetten ilyen 6 négyzetmilliméteres kábelhez való toldóhüvelyek, és először erre a földkábelnek a végére, a 3 vezeték végére rápréselem ezzel a vevoros sarupréssel. Erről van egyébként külön bemutató videóm, hogyha még nem láttad, meg tudod nézni. A kép sarkában megjelenő linken, tök sokat használtam, mert különböző betétek vannak hozzá, sokkal nagyobbak is, tehát akár 50 vagy 70 négyzetmilliméteres kábelre is lehet sarut préselni vele, de ilyen 6-os kábelhez való betét is van hozzá. Ez az a baj, hogy ez ilyen két kézzel működtethető gép, vagy ilyen eszköz, csak közben meg a harmadik kezével az embernek fognia kéne a vezetéket, hogy ne csúszson le róla a hüvely. Úgyhogy hát így kicsit nehézkes. Így. Tehát ezen az egyik felén rajta van. Most ide még oda be lehet dugni majd a másik vezetéknek a végét, és akkor azt is elpréselni, és akkor ez így szilárdan és megfelelő vezetőképességgel egyesíti a kábeleket. Hát így néz ki összepréselve. Mivel a prés egy kicsit így összemarcangolta a szigetelését, ide tekerek rá egy kis szigetelőszalagot. Így most már ugye ezek nem tudnak semmiképpen egymással érintkezni, és ahhoz, hogy az egész egy víz, por meg mindenmentes csatlakozássá, toldássá váljon, ahhoz ezt a zsugorcsövet ráhúztam. Ez egy gyantás belsejű zsugorcső, ami azt jelenti, hogy amikor rámelegítjük, akkor itt a belsejében egy ilyen ragasztó anyagként megolvad egyfajta gyanta, ami körbeveszi, és így teljesen rátapad a kábeleknek a külső szigetelésére, és így az egészet egy teljesen víz, lég, meg mindenmentes csatlakozássá teszi. No hát árok kiásva, kábel lefektetve, összekötve, ahol kell. Megmutatom, hogy honnan, hova megy, és egyáltalán mit lát el. Innen indul az egész, ugye itt vagyunk a spájzban, ennek a falnak a túloldalán láthattad, ott van keresztül fúrva, ott megy ki a kábel, és itt van a két napelemrendszernek az invertere. Ez a régi, tulajdonképpen ez látja el a házat, ez egy 6 kW-os, és ez az új, ez pedig egy 5 kW-os, mindkettő deje. Ez pedig a műhelyt, illetve az elektromos autó töltőt meg a garást látja el árammal, a két külön rendszernek így a teljesítménye megoszlik, tehát így nincs probléma azzal, hogy ha megy az elektromos autó töltő, akkor itt a házban már nem lehetne fogyasztani, mert ugye az csak maga elvisz 3 kW-ot, hanem ugye ennek a 6 kW-ja ez teljesen a házé, és ennek az 5 kW-jával pedig a műhely és az elektromos autó töltő tud gazdálkodni, és így összesen egy időben akár ugye 11 kW-nyi fogyasztást is tudunk vételezni a két inverterből, és a háznak az inverterén van 2 darab 6 kWh-s akku, tehát összesen 12 kWh-val gazdálkodunk, az 5 kW-os inverteren pedig van egy darab ilyen 16 kWh-s akku, mind a 3 deje, nekem teljesen beváltak, és ráadásul úgy van a két rendszer összepárosítva vagy összeállítva, erről van már egy videóm, ahol ennek a második rendszernek a kábelezését, meg a különböző biztosítékait, meg egyebeknek a bekötését mutattam be. Ott elmondtam, hogy úgy van, hogy azzal együtt, ugye, hogy ez az egyes látja el a házat, ez pedig a garást és az elektromos autótöltőt, de
ez is be tud szállni szükség esetén a háznak az ellátásába, ott abban a dobozban van egy automatikus váltókapcsoló, így például télen, amikor ez a 12 kWh akku nem elég arra, hogy reggelig a klímás fűtés menjen, hanem valamikor hajnalba a két akku lemerül, úgy van beállítva az inverter, hogy 20%-os akkutöltöttségnél lekapcsoljon, akkor olyankor automatikusan az a váltókapcsoló átkapcsol, és onnantól kezdve ez az inverter és ez a 16 kWh-s akku átveszi a ház ellátásának a szerepét, tehát kettős célja van ennek, ugye egyrészt ellátja a garást és az elektromos autótöltőt, de szükség esetén be tud szállni a ház ellátásába, és olyankor erről az akkuról is tudunk fogyasztani, amikor a másik akuk kifogynak. Itt jön ki a ház mellett a domboldalon le, és akkor ott végig oda a műhelyhez elmegy. Tegnap vissza is temettem az árkot, megtömörítettem ásóval, megtapostam, és pont az éjjel meg volt egy kis eső, az meg segít abban, hogy összetömörödjön a talaj. Nem is nagyon fog látszani, és akkor így jut el a föld alatt a kábelen az áram oda a garázshoz, ami egy ilyen konténer, meg trapézlemez és zárt szelvény szerkezetű építmény. És itt pedig a garázs falánál, ahol átfúrtam a trapézlemezt, ahol bemegy a kábel, ide építettem egy ilyen kis betonlapokból, meg téglából egy ilyen kis bunkit, hogy a kábelnek a bemenő részét, ahol így kívülről bemegy, azt megvédjem a környezeti hatásoktól. És ott lent a falnál, ahol bejön a földkábel, ott egy kötődobozban átváltom ilyen 3x6 négyzetmilliméteres fehér beltéri kábelre, és az jön be ide. Annak ellenére, hogy az inverter után annak a kimeneténél is van a dobozkába egy firelé, de azért az innen több mint 50 méterre, vagy közel 50 méterre van, és igazából az a szerencsés, hogyha a felhasználási hely közelében is van egy firelé, az gyorsabban tud reagálni, és ezen kívül itt van két kis megszakító, hiszen ebben a dobozban osztom ketté a bejövő áramot. Egyrészt egy megy a műhely felé, meg az látja el itt a garázsnak a világítását is, meg itt van egy konnektor, és a másik az pedig, ez mindkettő 16 amperes, a másik az pedig itt fönt egy 3x2,5 négyzetmilliméteres vezetőkeresztmetszetű kábelen keresztül kizárólag az elektromos autó töltőt látja el. A töltő pedig itt van kialakítva a félig nyitott garázs alatt. Ez a garázs, itt ez egy dupla garázs, az egyik fele teljesen zárt, ott van a CRV, és ez a másik oldal, ez egy oldalról nyitott, itt áll bent mindig a feleségem mindenkori kis autója, ennek nincs ajtaja sem, minden könnyebb kiállni, nem kell csokogatni, nyitogatni, persze a hófúvás egy kicsit bejön, de más szempontból meg előnyösebb, és ide szereltem fel éppen ezért a töltőt. Ahogy a videó elején láthattátok, ez is a Vevortól érkezett, alapból van egy ilyen jó kis táskája, tehát hogyha ezt hordanád magaddal az autóban, akkor van hozzá egy ilyen bélelt, jó minőségű, ilyen gyöngyvászon-szerű táska, de egyébként van egy ilyen tokja, vagy tartója, látod, egy ilyen műanyag tartó, amit két csavarral fel lehet szerelni a falra, és akkor így a falra szerelt fix töltőként is lehet használni, meg van egy ilyen fehérre festett fém akasztó része is, ezt is két csavarral fel lehet szerelni, és akkor ez pedig így a kábelt tudja tartani. Egyébként 4 tipli és 4 csavar is van hozzá, amivel ezeket fel lehet szerelni, én nem azokat használtam, meg a szokásos angol nyelvű használati útmutató. Ezt a táskát én nem fogom használni, mivel, ahogy mondtam, mi ezt itt fixen a falra szerelve akarjuk használni. Az autóhoz, amit vettünk, az előző videómban láthattad, hogy egy
Peugeot Ion, ahhoz gyárilag, vagy hát nem gyárilag, de az eladó adott egy ehhez hasonló ilyen AC egyfázisú konnektorba dugható töltőt, az bent van a kocsiba szükség esetére, meg van hozzá egy Type 2, Type 1 végű töltőkábel is, amivel az ilyen Type 2-es nyilvános töltőkről lehet tölteni, de igazából én azt akartam, hogy ne kelljen folyton a kocsiból előszedegetni azt a töltőt, meg ráadásul annak a gyárilag hozzájáró ilyen töltőnek a kábele is nem túl hosszú, kb. 2 méter, ellentétben ezzel, aminek viszont 7 méter hosszú a kábele, innen a villásdugótól számítva összesen 8 méter hosszú ez az egész. Ez azért előnyös szerintem, mert hogyha szerencsére nekünk ezen az oldalán van az autónak az AC töltő csatlakozó, de hogyha például a túloldalon lenne, akkor is elér, nem kell levenni, nem kell hosszabbítóval odavinni, hanem maga ez a 7 méteres kábel. Tulajdonképpen itt a garázson belül bárhova elér, és hát ez egy 16 amperes maximális töltőáramot tudó töltő, ami azt jelenti, hogy ugye a 16 amper az olyan 3700 watt, az nekünk bőven elég, mert a Peugeot Ion az 3 kW-tal tölthető AC-ben, tehát olyan 13-14 amper töltőáramot vesz fel maximum, úgyhogy ez a töltő maximálisan ki tudja szolgálni, és a csatlakozója az pedig Type 2-es, amint látod, hát mostanában már azért az autóknak a többsége ilyen AC csatlakozóval bír, hát a miénk nem, úgyhogy nekem ehhez kellett venni egy átalakító dugót. Egy ilyet vettem, EV Charger adapter, a G0-02M-7,2H, az AliExpressről származik, olyan 8000 forint volt körülbelül. Én néztem előtte magyar webshopokban is, de mindenhol ennél jelentősen drágábban lehet kapni, és ennek a vásárlói értékelései teljesen jók voltak, és egyébként azóta már többször használtuk, és teljesen jól működik. Megmutatom, hogy ilyen masszív, ugye az egyik fele a Type 2-es, a másik fele pedig az autó felé, ami megy, az pedig a Type 1-es, és teljesen bizalomgerjesztő, jó minőségű a cucc. Úgyhogy ezzel mi meg tudjuk oldani a töltést, ugye ez 8000 forint volt, ennek meg, hát nem emlékszem, hogy mennyibe kerül, olyan 40 000 körül, nézzétek meg, berakom a videó leírásába a linkjét, tud csatlakozni az otthoni vagy bármilyen wifi hálózatra. Nekem mondjuk ehhez, hogy ideig a háztól a garázsig eljöjjön a wifi jel a ház sarkán az egyik szarufának az aljára kívülre fel kellett egy wifi jelerősítőt szerelnem, és akkor így ide is eljön a wifi. A lényeg, hogy rá tud csatlakozni, és akkor a Smart Life nevezetű mindenféle túlja képes készüléket kezelni tudó alkalmazásban megjelenik a töltőnk. Itt van, mutatom, a kezelőfelülete, és ebben, hát ha nem is nagyon sok mindent, de a lényeges dolgokat lehet kezelni. Ugye egyrészt ezzel ennek az ikonnak az elhúzásával azonnal lehet indítani a töltést, de nem csak ilyen azonnal indítható töltési módja van, hanem azt is tudja, hogy át lehet kapcsolni delayed chargingra, tehát az tulajdonképpen a késleltetett töltésre, tehát be tudod azt állítani, itt egy megadott idővel, megadott órával el lehet tolni a töltés kezdetét, tehát beállíthatod azt, hogy milyen időpontban szeretnéd, hogy ő automatikusan elindítsa a töltést, a kábelt nyilván rá kell dugni az autóra. Itt folyamatosan kijelzi, majd ezt mindjárt mutatni fogom, csinálunk egy töltést, a pillanatnyi bejövő feszültséget, az áramerősséget és a kilowatt, tehát a teljesítményt, amivel éppen tölti az autót. Itt meg lehet nézni a korábbi töltéseket, itt van például tegnap
4,84 kW-ot töltöttünk bele, előtte 2 nappal 6,6-ot, mutatja, hogy mennyi ideig tartott, mikor kezdődött, mettől meddig tartott a töltés, mennyit töltött bele. Sőt, még azt is, mindketten regisztrálva vagyunk ebbe az alkalmazásba, és a Gabi is a saját telefonjáról ugyanígy tudja kezelni, és az alkalmazásban az is látható, hogy melyikünk mennyit töltött eddig, és itt még különböző beállításokat is lehet tenni. Az egyik, ami szerintem legfontosabb, hogy ennek a töltőnek állítható az áramerőssége 1-től egészen. Hát itt valamiért a végtelenségig lehet tekerni, de hát természetesen ez nem igaz, ez 1-től 16 amperig tud tölteni ez a töltő. Itt a végtelenben nem tudom minek lehet tekerni, várjál, megnézzük, hogy meddig hagyja, 255 amperig hagyja magát tekerni, hát az elég durva lenne. Na minden esetre ez 16 amperig tud tölteni, én így 10-re beállítottam, az egy ilyen jó kis középérték, az autónak is kedvező, nem terheli nagyon itt a hálózatot se, és akkor ezen kívül mutatja a töltőnek az aktuális hőmérsékletét, azt, hogy éppenséggel az adott ciklusban, az adott töltésben mennyit töltött bele eddig, és hát tulajdonképpen ennyi. Azért nem látszik a bejövő kábel, mert ezt itt a konnektor mögött átfúrtam ezt a falapot is, amire fel van szerelve az egész, meg a trapézlemez falat is, és így hátulról jön be a 3x2,5 négyzetmilliméteres kábel, azért az ehhez a 16 amperhez nagyon bőven elég, és hát nyilván a konnektor az 16 amperre van hitelesítve, hosszú távon ezt a 10 ampert ezt nagyon könnyen bírni fogja. A kis töltőm meg, látod, ahogy mutattam, az előbb van egy ilyen kis tartója, hát ez egy ilyen, nem tudom mennyire látszik, egy ilyen viszonylag kis vékony műanyag, de arra bőven elég, hogy megtartsa magát a töltőt, és van rajta 2 ilyen érintő gomb is tulajdonképpen, is valójában az áramerősséget meg a töltés indítását a 2 gombbal is el lehet végezni, hogyha valamiért az alkalmazást nem akarod elindítani. Közben Gabi hazaért az autóval, úgyhogy meg is tudom mutatni nektek a töltést. Ugye az adaptert rá kell rakni így, ide meg bele így. Egyből hallatszik, hogy a kocsinak elindul a ventilátora, a fűtő, vagy hát a hűtő és ventilátora, mert olyan ez egyébként ez az autó, a Peugeot Ion, hogy a saját klímájával tudja hűteni töltés közben az akkumulátorát, így keresztül fújja rajta valahogy alul. Ilyenkor csak jelzi, hogy vette az adást, még a töltés nincs elindítva, hiszen azt ugye magán a töltőn kell az applikációból. Ezt a töltőn az jelzi, hogy itt ez a kis villámocska így elkezd villogni, azt mutatja, hogy a töltés folyamatban van. Itt az alkalmazásban pedig látszik, hogy ma van 8. hó 19-én 15 óra 1 perckor elindítottam a töltést, még nem frissül, tehát még csak most kezdte el a töltést, és ez ilyen néhány percenként frissül, csak akkor fogja majd mutatni, hogy elkezdeni mutatni, hogy mennyi ment bele eddig. Itt az alapképernyőn pedig mutatja, hogy a bejövő 226,5 volt, 9,3 amper, 2116 watt jelenleg, amivel tölt. Ez a 226,5 volt egyébként nem olyan rossz, mert hogy az inverter most ez már a napelemrendszerről megy ez a töltés, ugye a földkábelen keresztül, amit lefektettünk, közel 50 méteren keresztül jön a
3x6 négyzetmilliméteres földkábelen az áram, és ez alatt az inverter pontosan 230 voltos feszültséget ad ki magából, és így a több mint 2 kW-os terhelés mellett összesen 3,5 volt a feszültséges, és szerintem ez nem olyan rossz, tehát ez is mutatja, hogy hát érdemes a megfelelő vezetőkeresztmetszetű kábelt használni, amikor ilyen nagy távolságra viszi az ember az áramot. És itt az autó műszerfalán meg láthatjuk, hogy körülbelül olyan 35%-ig volt most lemerülve, itt a kis konnektorjel mutatja, hogy az AC töltés éppen aktív, úgyhogy szépen töltődik. Ugye ennek gyárilag egy 14,5 kWh-s akkuja van, ez most kiolvasás alapján 78%-os állapotban van ez az akku. Ez azt jelenti, ugye, hogy olyan 12 talán még maradt abból a kilovattórából, tehát ahogyha 30% vagy 35-ig volt lemerülve, az azt jelenti, hogy összesen mondjuk olyan 8 kWh hiányzik belőle, ugye azt akkor körülbelül 4 óra alatt fogja 100%-ra feltölteni, nem szoktam 100%-ig, egyébként azt írja a leírása, a használati útmutatója, hogy 2 hetente érdemes egyszer 100%-ra tölteni, egyébként meg olyan 80-90%-ra töltjük inkább. Most hát ez a mai videó ennyi lenne, így is elég hosszúra nyúlt, hogyha esetleg érdekel benneteket, írjátok meg, akkor a kisautóról is készítek videót. Ez egy viszonylag jó állapotú példánya a fajtájának. Egyébként ez a Peugeot Ion, ez gyakorlatilag ugyanaz, mint a Mitsubishi i-MiEV és a Citroën C0, csak más márkajelzéssel. Na, szóval, hogyha érdekel, akkor akár erről is készíthetek videót. Az meg, hogy megmutattam, hogy hogyan jut el ide az invertertől az áram, meg hogy milyen töltőt szereztem be. Remélem, hogy hasznos volt a számotokra. Hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!